A bűn egyidős az emberiséggel. A 20. század azonban méltán szolgált rá a bűnösök kora kifejezésre. A célhámosokat övezi egyfajta szimpátia. Esetek tömegeit ismerjük, amikor valaki orvosnak, ügyvédnek, ennek, annak adta ki magát. Az arzént, amit ezek az asszonyok használtak, azt egyébként akkora a légyölő papírból nyerték ki. Összekacsintottak, reggel és estére már halott volt. Női gyilkosok azok ritkán fordulnak elő. Most a Pimpás Pista esetében nem az volt az érdekes, hogy ő nő, hanem hogy férfinek öltözött. Vannak olyan személyiség szerkezetű emberek, akiknél ez a torz személyiség már genetikailag hódolt. Egy jellemző epizód, hogy a pincér mondja, hogy elfelejtették a vacsorát kifizetni. Erre a holttestnek a zsebéből veszi elő a pénzt, és azzal fizeti ki a vacsorát, amivel egyébként még tartoznak. A fiatalokra még az is nagyon jellemző, hogy társal követik el a bűncselekményüket. Nem nagyon akarták megpiszkálni ezeket az ügyeket, ugyanis akkor az egész országban a női társadalom fele látottak padjára került volna. Sorozatunkban olyan kiemelkedő bűneseteket vizsgálunk meg Magyarország elmúlt 100 évéből, amelyek minden könyvnél többet mondanak egy korszak viszonyairól. És egyúttal azt is megvizsgáljuk, hogyan fejlődött a nyomozók munkája a bűnökkel és bűnösökkel együtt.